Apám kedvenc filmje szerintem a Piroska és a farkas lehetett, mert ha ő mesélt nekünk, akkor mindig ezt akarta befűzni. Mi a húgommal jobban szerettük az 5 kis kínait, ez egy szovjet diafilm másolata volt. Egyébként jellemző volt az 50-es évekre, hogy másolták a szovjet meséket. Apám bátyja a mozifilmekből készült diákat szerette. A Patyomkin páncélos volt a kedvence, de csak az első rész volt meg neki, a matróz lázadás. Volt egy diájuk a Diósgyőri kóhorról is, ami inkább propagandadia volt, mint oktató. De ettől függetlenül elég jól bemutatta az acélgyártás folyamatát. Én is láttam ezt a filmet gyerekkoromban. Nekem nem tetszett. Volt benne egy mondat, ami a békeműről szólt, és nem tudtam, mi az a békemű. Voltak olyan filmek például, amik megmutatták, hogy mit csinál az alkohol az ember agyával, vagy hogy hogyan kell a kilazult konnektort kicserélni, hogyan rúgták be a 6. gólt Londonban 53-ban, és olyan is, ami arra hívta fel a figyelmet, hogy minden nap tisztálkodjunk és mossunk fogat evés után. Nagyon sok filmet örököltünk apámtól, és sokat is kaptunk. Megvoltak a klasszikus mesék, versek, az ifjúsági regények és a tévémesék feldolgozásai. Emlékszem a diafilm szagára, a vetítő nyikorgására, és anya hangjára, ahogyan olvas, és elképzeltem, hogy én is ott vagyok a diafilmben. A kapitány